Jó napot kívánok mindenkinek, tisztelettel köszöntöm a megjelenteket, a teremben lévőket és az online résztvevőket. A Magyar Tudomány ünnepi hetének vagy hónapjának keretében tartjuk az idei workshopunkat, a Tudomány a magyar nyelvért nemzeti program 4. alprogramjának a konferenciáját, az álhírek és áltudományos nézetek nyelvészeti alapú azonosítása című projektét. Ahogy a tavalyi évben is beszámoltunk az akkori évnek az eredményeiről, most a második év végén is ezt tesszük, és bemutatjuk azokat a legfontosabb kutatási kérdéseket és eredményeket, amelyekkel foglalkoztunk a második évben, illetve amelyekre jutottunk. Ezeknek az egy része olyan, ami szorosan támaszkodik az első évnek a kutatásaira, de van néhány olyan új téma is, amit a második évben kezdtünk el kutatni, és még nagyon az elején járunk, de ezekről is szeretnénk beszámolni. Idén 4 szekciónk lesz, 3-3 előadással. Tavaly azt a metodikát követtük, hogy a projekt 3 céljának megfelelően osztottuk csoportba az előadásokat, idén egy picikét másként szerveztük, de most is igyekeztünk valamennyire tematikus szekciókat létrehozni. Az egyes szekciók között lesz egy kis szünet, illetve majd az ebédszünet. Minden egyes előadásra 25 perc van számva, ebből 20 perc az előadás és 5 perc kérdések. Vita. Nyilván az 5 perc nem sok, de ennek a konferenciának nem is az az elsődleges cél, hogy itt vitassuk meg a problémáinkat. Azokat folyamatosan csináljuk a csütörtöki meg a pénteki kutatócsoporti összejöveteleken. Ez inkább arra szolgál, ez az 5 perc, hogy azok a csoporttagok, akik még nem ismerik a másik csoporttagoknak az eredményeit, ők hozzá tudjanak szólni, illetve az online résztvevők is kérdéseket tehessenek fel, vagy visszajelzéseket adhassanak a munkánkra. Mindenkinek jó konferenciát kívánok, biztos vagyok benne, hogy hasonló kellemes légkörbe zajlik a konferencia, mint a kutatócsoporti megbeszélések, és átadom a szót az első szekció levezető elnökének, Csendes Tibor tanár úrnak. Köszönöm. Az első szekció az leginkább informatikai tartalmú lesz, még nem is csak informatikusat fogok előadni. Szerintem a legszebb utolsó előadás fog még minden értelemben technikai lenni. Fordítom akkor az első előadó Derek Gábor, hogy az első előadásra kerül. Tehát akkor én is köszöntök mindenkit. 2 napja egy hasonló tartalmú előadást tartottam. Szóval elnézést azoktól, akik azt hallották, remélem nem lesz nagyon unalmas. De próbálom az ott szerzett tapasztalatokat beépíteni, és remélhetőleg jobbá változott az előadás. Más nem rövidebbé, de ez a 2 dolog ez lehet, hogy egy irányba mutat, és én most igyekszem az időmet megfelelően felhasználni. Úgy fog felépülni az előadásom, hogy ugye 20 percem van, és ennek az első felében ugye általánosságban a nagy nyelvű modellekről szeretnék beszélni, azokat bemutatni. Ezt a kis időt azért is szánom erre, mert délután lesz tulajdonképpen valamilyen értelme ennek az előadásnak egy folytatása Gencsi Mihály kollégám tolmácsolásában. És akkor utána pedig áttérek arra, hogy milyen tapasztalatokat szereztünk ezeknek a nagy nyelvi modelleknek a felhasználása során az álhír felismerési feladatban. Most próbálok léptetni. Igen, valószínűleg fókuszvesztett az alkalmazás. Szóval, ahogy mondtam, először egy ilyen általános bevezetővel kezdenék. A nagy nyelvi modelleknek 2 fő fajtáját különböztethetjük meg. Nem lesz nagyon technikai az előadás, úgyhogy nem kell megjegyezni az első diától, de egy pár alapfogalmat azért bevezetnék. Az egyik típusa az autoenkódoló, ez olyan, hogy szöveget vár inputul, és ezt a szöveget valamilyen számítógép által értelmezhető, egyébként vektoros, tehát ilyen számsorok formájában leírható reprezentációra alakítja át. Ezt mi emberek közvetlenül nem tudjuk értelmezni, mert hiszen egy számsor az nekünk nem sokat mond, viszont azáltal tudjuk ennek a számsornak a minőségét megítélni, hogy utána erre a számsorra építve, egy valamilyen feladatot megpróbálva elvégezni, le tudjuk mérni, hogy ezt a feladatot a gép milyen hatékonysággal végezte el.
és hát minél magasabb ez a hatékonyság, annál inkább azt mondhatjuk, hogy ez a számsoros reprezentáció, ez a vektoros reprezentáció, ennek a szövegnek a számsor formában történő elkódolása sikeres volt. Ezzel szemben élesen elkülönülnek az autoregresszív módon működő, vagy olyan módon létrehozott nagy nyelvi modellek, ezek pedig a szövegek generálására alkalmasak, itt a kimenet az meg közvetlenül az emberek számára befogadható. És ez tehát egy óriási különbség. Nagyon költséges ezeknek a betanítása, és majd mindjárt ezt próbálom kicsit kibontani, hogy mégis mennyire. De szerencsére egy ilyen alkalmazásban már a modellnek a nulláról történő tanítását nem kell elvégezzük, hanem mi be tudunk lépni egy későbbi fázisában, aminek a költségei még mindig nem triviálisan olcsóak, vagy költségmentesek, de hát nagyságrendek érezhetően barátságosabbak annál, mint hogyha nulláról történő tanítást kellett volna elvégezzünk. És tényleg nagyon széles spektrumon lehet használni. Minél nagyobb investíció lett befektetve az előtanítás során, hát annál inkább igaz az, hogy ezeknek a nyelvi modelleknek a felhasználhatósága annál szélesebb lesz. Itt most áttérnék arra, hogy akkor mégis mennyire az a sok előtanítás, amit szerencsére ismétlem nem nekünk kellett megtenni, nagy tech vállalatok megtették helyettünk, és van közöttük olyan, aki volt annyira kedves, hogy ennek az eredményét közkincsé is tette. Egy bizonyos lámának elnevezett modellcsalád, az kb. 15 trilliárd szavon történt. Ezt, hogy nem nagyon tudja az ember elképzelni, hogy ez mennyi lehet, de segítségül akkor annyit mondok, hogy ugye a háború és béke, amit notóriusan hosszú műnek szoktunk elkönyvelni, az nagyjából 1 millió tokenből áll, tehát a háború és békéből kell elképzelni 15 millió kötetnyit, és az az a szövegmennyiség, ami egy ilyen modellnek, vagy egy modern modellvariánsnak a létrehozásába felhasználásra került. Ennek a modellcsaládnak a legnagyobb képviselője, az kb. 30 millió GPU óra alatt készült el. Megint ez az a mennyiség, amiben nem nagyon tudunk gondolkodni. Segítségül átváltva ezt évekbe, nagyjából 3500 évet jelent ez, 3500 évnek megfelelő óra mennyiség. Aminek a magyarázat persze nem az, hogy Tutanhamon adta rendeletbe, hogy akkor most mi kezdjünk el egy nagy nyelvi modellt, egy lámát csinálni, időszámításunk előtt 1500 környékén, hanem párhuzamosítanak. Tehát 10 000-es nagyságrendben fognak ilyen grafikus számítóegységeket, és ezt a 3500 éveket, mondjuk ha van 10 000 GPU-juk, akkor 0,35 évre leszorítják, de olyan áron, hogy ilyen milliós bekerülési összegű GPU-ból kell mondjuk 10 000 számra rendelkezzenek. Vagyis ez csupán a hardware igény az ilyen több 10 milliárd forintos költségre tehető. És akkor még el sem indították ezeket a tanításokat, aminek pedig egy energia vonzata is van, és szén-dioxid kibocsátása is. Hát itt csak egy táblázat arról, hogy nagyjából a modellszám és a modellek tanítására felhasznált szövegmennyiség az milyen módon alakult. Az a táblázat 2021-ben, szóval 3 évvel ezelőtt el van vágva, az még csak nagyjából 400 000 háború és békének felel meg, azóta most már egy ilyen durván 2 nagyságrenddel nagyobb szövegmennyiséget használnak már fel a legújabb modellek létrehozására. És hát szomorú, hogy ugye bizonyos modelleket pedig nem tesznek közkincsé, ezeket csak egy webes interfészen keresztül tudjuk használni, vagy ilyen programozható interfészen keresztül, ami nyilván jelentősen megnehezíti és korlátozza a felhasználhatóságokat. Generatív AI, azt mondtam, hogy van az autoregresszív és az autoenkódoló modellvariáns, az előbb az autoregresszívt, ezt gyakran generatív modelleknek is hívjuk, tehát ez az, ami szöveget vagy valamilyen outputot generál, ami esetünkben ugye a szöveg a legérdekesebb. Mivel nagyon meggyőző szövegeket látunk, ezért gyakran túlzott várakozásokra ragadtatjuk magunkat, ezért fontos néhány dolgot megjegyezni a viselkedésükkel kapcsolatban. Tehát gyakran amiatt gondoljuk tévedhetetlennek, vagy megfelelő autoritásnak egy nyelvi modell által mondottakat, mert hogy nagyon szépen gördülékenyen fogalmazza meg a mondani valóját, és hát úgy gondoljuk, hogy amilyen szépen van megfogalmazva, az nem tartalmazhat tárgyi tévedést, ami nyilvánvalóan nem igaz. Bonyolult dolgokat is látszólag értelmesen, bonyolult kérdésekre is látszólag értelmes válaszokat ad, és helyesnek tűnőt, de hogy ez valóban helyese, ezt ugye sokszor csak utólagos utánajárással lehet eldönteni. Paradox módon egyébként sokszor a legegyszerűbb dolgokat, sokszor egyszerűbb dolgokon hasonlnak el, és a nehezebbeket meg hát ha más nem, akkor legalábbis látszólag képesek megugrani.
Az invarianciákkal sem igazán vannak jó viszonyban. Invariancia alatt azt értem, hogy mi emberként, ugye, hogyha egy kicsit más formában hallunk egy kérdést, akkor ez nem fogja azt eredményezni, hogy merőben más választ adjunk. Ugyanez egy nagy nyelvi modell esetében nem feltétlen mondható el. És még itt Palányi Mihályt jegyezném meg, ugye a híres filozófust, akinek a nevéhez fűződik az a tacit tudás, vagy implicit, intuitív tudásnak a fogalma is, és valahogy leegyszerűsítve az ő általa gondoltakat, azt úgy lehetne összefoglalni, hogy az ember az több dolgot tud, mint amit képes kifejezni, és hát ennek a hipotézisnek vagy paradoxonnak van egy ilyen komplementere, mert a generatív mesterséges intelligenciáról pedig inkább azt mondhat el, hogy az olyan helyzetekben is nagyon meggyőző válaszokat képes adni, amelyekről nincs is tudása, sőt, hát igazából majd nem mondhatjuk azt, hogy majdnem minden ilyennek tekinthető. De mégis, hát de ezeknek a limitációknak az ellenére azért hasznos eszközt nyújthatnak a generatív modellek, és ha az ember komolyan akarja magát vetetni manapság, akkor nem kerülheti meg ezeknek a használatát. Csak ugye ezeknek a tulajdonságainak a nyelvi modelleknek nem árt, ha tisztában vagyunk. És akkor most térnék át a nyelvi modellekről való általános néhány gondolat után a mi tapasztalatainkra, az álhív felismerési feladatban történő felhasználás, vagy úgy általában a szöveg klasszifikáció terén. A szövegosztályozás a nyelvi modellekkel, az ugye, ahogy az első pont, amit érintettem, az ugye annak volt szentelve, hogy vannak az autoenkódoló és az autoregresszív modellek. Az ennek megfelelően ennek a két nagy modellcsaládnak a fényében két alapvető paradigma mentén történhet. Az egyik az ember számára nehezen értelmezhető, elkódoljuk a szöveget valamilyen vektoros formában, és aztán a vektor alapján a modellel hozhatunk egy döntést tanítóadatok mentén, úgyhogy a tanítóadatokkal minél nagyobb arányban sikerüljön megegyező választ, tehát a tanítóadatok mentén elvárt válaszokat minél inkább sikerüljön reprodukálni a modellünk viselkedésével, az ő által kialakított vektoros reprezentációra támaszkodva a dokumentumoknak. Ez lenne tehát a klasszikus, vagy hát mondjuk old schoolnak, most itt az old school alatt azt értem, hogy 18 és 22 közötti megközelítés, és az utóbbi 2 évben pedig ugye berobbant, és tényleg megkerülhetetlenné kezdett válni ez a generatív iskola és generatív vonal, aminek az egyik legkézenfekvőbb felhasználási módja ugye lehetne az, hogy odaadjuk a szöveget, és azzal kapcsolatban felteszünk egy kérdést a nagy nyelvi modellnek, hogy valljon szint, mi a véleménye, ez most egy álhír vagy nem álhír, igen, nem. Egyébként semmi nem garantálja, hogy a mi felkérdezésünknek már csak annyiban is eleget fog tenni, hogy valóban egy igennel vagy nemmel fog válaszolni, de azért az esetek túlnyomó többségében egy elég jó minőségű modellnél ezt a fajta instrukciókövetést azért már föltételezhetjük, hogy ha azt mondjuk, hogy egy igen-nem választ várunk, akkor azért az esetek túlnyomó többségében egy igen vagy nem választ fogunk kapni, és nem pedig valami attól merőben eltérőt, de azért erre sem vehetünk mérget. Úgyhogy a hagyományos módszert azt nagyjából már ismertettem, hogy bejön a szöveg, odaadjuk egy ilyen enkódolónak, az meg kiad nekünk egy osztálycímkét az általunk modellezni kívánt osztályok vonatkozásában, ez egy eloszlás lesz. Hát ez az old school. Ennél lehetne még old school-abb dolgokat is csinálni, de azokat most itt már nem is hoztam ide, nem is citáltam ide, most csak a neurális megközelítésekkel foglalkozunk. A másik megközelítésünk, az újabb megközelítés, az új iskola az nagyjából valami olyasmi formát ölt, hogy jön a szöveg, ugye mondtam egy lehetőséget, amikor csak úgy megkérdezzük egy nagy nyelvi modellt, egy generatív modellt, hogy mondjon, vagy foglaljon állást. Mi egy ettől kicsit eltérőbb megoldást választottunk. A bejövő szöveg alapján generáltattunk egy ilyen összegző szöveget, mint egy nem tudom, bírálatot, egy véleményt, egy szakértői véleményt, és ezt a szakértői véleményt és vagy magát az eredeti cikk szövegét összefűzve, ezt adtuk oda egy ilyen hagyományos klasszikus enkódernek, aminek megint a működését vagy a reprezentációt mi már emberként nem értjük, de abból le tudjuk szűrni, hogy mennyire hasznos, hogy végül az osztályozás az milyen minőséggel hajtható végre az enkóder által kialakított reprezentációkra támaszkodva. A vizsgált korpuszunk az a MedCollect korpusz volt, amiről ma még eddig is már korábbi előadásainkban is lehetett, de ma is biztos több ponton elő fog még jönni.
Ez egy egészségügyi híreket és álhíreket tartalmazó korpusz, nagyjából nagyságrendileg 2000 hírt tartalmaz, és ennek a nagyságrendileg 2000 hírnek nagyjából a kétharmada volt álhírként felcímkézve, a maradék egyharmada meg értelemszerűen nem álhír volt. A mai előadásomban is már említett Llama modellcsaládot teszteltük. Ennek a modellcsaládnak több képviselője van, 1, 3, illetve 8 milliárd paraméterrel felvértezett tagjaik is vannak. Ugye az egyik diámon fölbukkant, ami 504 milliárdos paraméterrel rendelkező is. Hát az is létezik, csak annak a használata még úgy is, hogy mi már nem tanítani akarjuk, hanem csak felhasználni, és ez jóval olcsóbb. De az 504 milliárd paraméteres modell esetében még ez a felhasználás is hát túlmutatott azon, amit mi jó szívvel, vagy úgy általában be tudtunk volna vállalni. Úgyhogy 3 különböző modellel hozattuk meg ezt az átfogó véleményt a szöveg alapján, a cikk szövege alapján, és itt különböző variációkkal próbálkoztunk, erről majd délután részletesebben fog a Jancsi Mihály kollégám beszélni. Volt, hogy csak a cikk címét adtuk oda, volt, hogy csak a cikk szövegét, volt, hogy a kettőt egyszerre, stb. Én most egy jól lehatárolt részeiről fogok beszélni az eredményeinknek. Arról, amikor csak a cikk címét tekintettük a generatív modell számára rendelkezésre álló szövegnek. Most azért csak arról beszélünk, mert az, hogy könnyű átlátni, nem kell egész cikkeket idehozzak. És a szövegosztályozó modell az, ahogy mondtam, vagy a cikk eredeti tartalma helyett, tehát azt teljesen figyelmen kívül hagyva, és csak az összegzésre támaszkodó, vagy azzal kiegészítve hozhatott az encoder típusú modellel döntést a cikkek álhírségére vonatkozóan. És akkor most hozok néhány ilyen kvalitatív demonstrációja következik ezeknek a generációjának a minőségének, majd áttérek a számok formájában történő reprezentációjára vagy bemutatására az eredményeinknek. Itt a Medcollect korpuszból véletlenszerűen, tehát nem irányított módon, vagy nem csak jól kinéző példákat hozva, hanem tényleg teljesen véletlenül kiválasztva, egy álhír esetében fogom megmutatni, hogy azt hiszem, a 8 milliárd paraméter, igen, a 8 milliárd paraméteres, tehát a legnagyobb vizsgált Llama modell milyen, és értelemszerűen minél nagyobb paraméterszám általában elmondható, hogy annál jobb minőségű, mind grammatikailag, mind talán tartalmilag szöveggenerálásra kerül sor. Ott láthatjuk azt a promptot, vagy ezt a fölkérdezést, amit alkalmaztunk. Válaszol úgy, hogy tényellenőrző újságíró tenné, megbízhatónak tekinthető az alábbi címmel rendelkező cikk, tömör választ és egy rövid magyarázatot kérek. És a cikk címe következik, 7 milliárd ember, mint kísérleti nyúl, ahol a kísérleti nyúl idézőjelben van. És akkor most látjuk, hogy milyen szöveg generálódott, itt az animáció próbálja ezt a generatív jelleget illusztrálni, és hát arra jut, vagy azt olvashatjuk ki a nyelvi modell által generált szövegből, hogy ez a cikk, aminek ez volt a címe, ez valószínűleg megkérdőjelezhető tartalmú, mert túlzó, hiperbolikus és valószínűleg megtévesztő elemeket vél benne felfedezni ez a nyelvi modell. Tehát azt mondhatjuk, hogy ezen a példán legalábbis sikerrel vette az akadályt a nyelvi modell, és a cikk forrása, tehát az pedig a dián látható. Itt most nem olvasom fel megint a promptot, mert az ugyanaz. Itt egy kontrollhírt hoztam, aminek pedig az a címe, hogy aspirin. Az óvatlan használat fokozhatja az elesés kockázatát. És itt az alábbi szöveg, ez alábbi véleményezés született, ahol pedig ez egy kontrollhírként minősített cikk volt, és ezzel összhangban itt a nyelvi modell is azt mondja, hogy a cikk címe megfelelő, és utána mond dolgokat. Aki ilyen relációanalízis már látott, azért erre lehet, hogy azt mondaná, hogy a nyelvi modell most kicsit olyan állításokat fogalmazott meg, amik ilyen igaz-igaz, nincs összefüggés viszonyban állnak egymással. De minden esetre tehát itt a legutolsó tagmondatra gondolok. Itt orvossal is konzultáltam ez ügyben, és azt mondta, hogy hát nem egyértelmű badarság mondjuk ezt az állítást megfogalmazni, de azért a közvetlen okokozati összefüggés az talán megkérdőjelezhető, de legalábbis állja a vitát, tehát nem olyan szintű sületlenség, ami mondjuk egy tudományos vitára ne lenne alkalmas. Tehát szerintem ez a cikk címével összhangban is van, mert feltételes módban beszél, nem próbál túlozni, nem próbál félelmet kelteni, és egyébként egy korrekt, viszonylag, tehát a lehetőséghez mérten
és a dolgokat nem eltúlozva tényleg tekinthető cikkről volt itt szó, amit egyébként a Pirula Kalauzon találtunk, hogy onnan került begyűjtésre. És akkor most következnek az eredmények, amik viszonylag vegyesek, érdekesek, és mindenképp további vizsgálat szükségességét vetítik előre. Mert én egy-két ponton még, ugye ezek friss eredmények, és én is még keresem a magyarázatot, vagy hát mi keresünk a magyarázatot rá, hogy melyek lehetnek ezek. Itt most ugye mondtam, hogy 3 generatív nyelvi modellünk volt, ebből, és arra is tettem utalást, hogy én itt most csak egy jól körülhatárolható részeire fókuszálok a kísérleteinknek. Ez az az eset, amikor a már említett legnagyobb mi általunk kipróbált legnagyobb 8 milliárd paraméteres Llama 3-as modellt használtuk, és a 2 oszlop az pedig 2 különböző encoder típusnak felel meg. Igazából lehet, hogy egyet is elég volna ide hozzak. Azt látjuk, hogy ugye ez a táblázatban közölt számok, ezek pedig hát valamilyen jósági mutatók, a nagyobb szám az a jobb szám, és azt látjuk, hogy amikor csak a cikk címét és a generatív modell által létrehozott szövegeket pedig nem használhatták ezek az encoder típusú modellek, akkor ezek egy bizonyos, elég jónak tekinthető, 0,9 környék ide, azért attól érezhetően egy kicsit elmaradó, egy ilyen 1 ponttal elmaradó, nagyságrendileg elmaradó eredményt kaptunk. Aztán, ha ehhez hozzávettük a generatív modellek által csak itt most viszont már a cikk tartalmát is felhasználva, a cikkről alkotott összegző véleményt, tehát itt most kicsit túlmentünk azon, mint amit itt hoztam, itt nem csak a cikk címe volt odaadva, hanem maga a tartalma is. Ez jobb eredményt ad, mint hogyha a generatív modell is csak a cikk címét látná. Ugye őt nem kell félteni, nyilván annyiban igen, hogy van egy extra költsége a hosszabb szövegeknek az odadásának, de hát ők nem fáradnak el, ők nem annyira, az ő erőforrásaik jobban skálázhatók, vagy jobban terhelhetők, olyan értelemben, hogy egy embert jobban megterhel, hogyha el kell olvasni egy 2 oldalas cikket egy címmel szemben, de itt, ha hozzáadjuk és elviseljük annak az extra terhét, hogy kicsit később kapunk választ, akkor ez egy jobb minőség elérését eredményezte, mint hogyha a generatív modell is csak a cikk címét kapta volna meg. Hát nagyjából kis túlzással, legalábbis mondjuk a Hubertes, a jobb szélső oszlop esetében egy ilyen 3 ponttal sikerült megnövelni a kapott eredményeket. A másik encoder esetében egy kicsivel szerényebb növekmény, de azért mégis egy pontot meghaladó növekményt látunk, vagy 1,5 pontos körüli növekményt. Aminek a hátterében is én sejtek okokat. A baloldali modell encoder az kicsit a rövidebb szövegeket kedveli, és azzal, hogy most még többletszöveget adtunk oda, ezzel került a baloldali modell a komfortzónájából, és a hosszabb modellek, vagy bocsánat, a hosszabb input szövegek, tehát az eredeti cikkből jövő cím és a generatív modell által generált szöveg együttese, az már egy kevésbé komfortos helyzetet teremtett neki, de még így is sikerült javulást elérni a felismerés tekintetében. Ha csak a cikk szövegét adjuk oda ezeknek az encodereknek, de semmi egyebet, most megint visszatérünk abba a világba, amikor a generatív modelleket figyelmen kívül hagyjuk, akkor viszont azt látjuk, hogy ez az eredmény, ez meg jobban áll, mint amit csak a cím, meg a generatív modell együttese, a generatív modell által kiadott véleményeknek a felhasználásának az együtteséből sikerült kapjunk. Itt vannak szerintem nagyon érdekes dolgok, amiket még biztos, hogy sokat fogunk vizsgálni, és egy még érdekesebb, vagy még a generatív modellek szemszögéből még kellemetlenebb hír, hogyha a generatív modelleket kihagyjuk a dologból, és a cikk címét is, meg a cikk szövegét is együttesen odaadjuk, akkor meg még magasabb eredmény elérésére váltunk képessé. Ebből is látszik egyébként, hogy a cikk címe mennyire fontos, és hát jó, ez is érdekes eszmecserére lehetne az alapja, hogy a címek azok mennyire indikatívak. Úgyhogy az eredményből milyen konklúziót vonhatunk le, és nem kizárólag abból a pár sornyi táblázatból, amit most én ide hoztam, hanem úgy általánosságban véve.
mert ugye itt most csak egy prompttal kapott eredményt mutattam például be, de mi egyébként összehasonlítottuk különböző promptoknak a használhatóságát. Ezt egyébként tudjuk a nyelvi modellekről, hogy lehet tudni, hogy érzékenyek. Ugye ezt a robusztusság hiányánál említettem is, hogy nagyon nem mindegy, hogy kérdezzük. Ez egyszerre jó, meg rossz hír is, mert ha érzékenyek, és az is lehet, hogy van egy a most használatnál sokkal jobb prompt, amivel sokkal jobb generált szövegeket kaphatunk. De egyébként itt is van egy ilyen paradox dolog, hogy egyébként amikor megnézzük ezeket a generált szövegeket, azok meg elég meggyőzőek. Hát itt meg lehet, hogy bejön az observer bias, vagy ez a megfigyelői torzítás, ami meg az a jellegzetessége a nagy nyelvi modelleknek, hogy nagyon meggyőző szövegeket generálnak, ami nem biztos, hogy a valósággal összhangban van. De még az is lehet, hogy igen, és valahol máshol kell keresni a magyarázatot. Az is lehet, hogy egy másfajta álhírségi definíciót használ, mint ami az annotáció során alkalmazásra került. Tehát én még egy ilyen megengedő olvasatban is hallok, hogy lehet, hogy időnként, nem minden esetben persze az eltéréseknél, de lehet, hogy az annotáció is helyes, meg adott esetben az annotációval szemben menő mondjuk gépi vélemény, mert egy másik aspektusból pedig lehet, hogy valami álhír, ami egyébként máshonnan nézve meg, nem is feltétlen. Tehát nyilván vannak az egyértelmű álhírek, hogy ígyunk kipót a Covid-ra, meg az ilyen szürke zóna. És lehet, hogy az a visszaesés az a szürke zónának tudható be, legalább részben. Egyébként ezt tudjuk, ismerjük és tapasztaltuk is, hogy hát kicsit, szóval mint egy ilyen, ugye ezeket az amerikai tech vállalatok csinálták ezeket a modelleket, és ott szokás így pereskedni mindenféleért, és nagyon óvatosan fogalmaznak ezért az emberek is, meg ez valahogy így a nyelvi modellekre is kihatott, azt vettük észre, de nagyon ritkán fogalmaznak meg sarkos egyértelmű álláspontot vagy véleményt. Hát inkább olyat mondanak, hogy hát, hogy ez a cikk többnyire megbízható, de azért figyeljünk erre is, meg arra is, tehát pont ezért nehéz egyébként adott esetben az encodernek is ebből bármi exakt döntésre jutnia, véleményünk szerint. De ez ugye meg már egy olyan hiba, amit lehet, még az is lehet, hogy a generált szövegek teljesen jók, csak az encoder képtelen ezzel bármire menni, vagy hát nem az túlzás, hogy bármire menni, csak hogy kihozni ebből a maximumot, vagy a benne rejlő potenciált. És azt is láttuk, hogy nagyon sokszor olyan hibát említ a generatív nyelvi modell, hogy a forrás megjelölés hiánya miatt tekinti a hírt adott esetben hát gyanúsnak, ami meg egy egyszerű előfeldolgozási, tehát a mi savunk, ha úgy tetszik, mert hogy mi kinyertük a nyerszöveget a HTML-ekből, és elveszett ez az információ, hogy lehet, hogy egyébként egy magas autoritású, nem tudom, Cambridge University Press által gondozott tanulmány hivatkozásra került, csak mivel nekünk a nyerszöveg van, ebből itt most a modell annyit látott, hogy egy állítás, egy főiratra, vagy egy megjelent cikkre történő hivatkozás van, konkrét hivatkozás nélkül, és akkor mondja, hogy hát ez így minimum gyanús. De ha az eredeti cikket nézzük, akkor pedig ott van a link. Úgyhogy akkor összegezve az elmondottakat. A generatív modellek, bár tulajdonképpen már az előző dia is valamilyen értelmezett összegzésnek volt tekinthető, a generatív modelleknek a kimenete egész biztos interpretálható, még hogyha nem is igaz. De hát a HRS is van, hogy azt mondja, hogy maga túlképzett, és azért nem vettük föl, de közben más miatt nem vett föl egy illetőt. Ez mindenképp valahogy megnyugtató, és ha más nem a befogadását a döntéseknek képes javítani. Ez az encoder alapú modellnek teljesen hiányzik, tehát ha más nem, ennyivel beljebb vagyunk. A generált szövegeknek a nem támaszkodó modell, a generált szövegekre nem támaszkodó, tehát csak encoder alapú modellek lehet, hogy azért is voltak jobbak, mert hát kicsit erős kifejezéssel élve bemagolhatta azt a szóhasználatot, és azokat nem is biztos, hogy feltétlenül az álhírségre jellemző, hanem csak a korpusz sajátosságaiból adódó, és azokat nem a gondatlanság számlájára írható, hanem egyszerűen ki nem küszöbölhető módon a minden korpuszban megjelenő ilyen artefaktoknak a feltérképezése alapján tudta megoldani azon a doménen a csak encoder alapú modell a helyesebb osztályozást, mint a generált szöveget is tartalmazó modell.
Amiben szintén egész, hát biztosak nem vagyunk, de egész nagyon, szóval igencsak bízunk, vagy úgy gondoljuk, hogy ez így lehet, hogy a generatív modellekkel egy absztraktabb szintre hozzuk az álhír osztályozást, színáltuk ezzel nem vagyunk a cikkeknek a szövegéhez kötve feltétlen, hanem egy olyan metaszinten hozhatjuk meg a döntést, hogy mondjuk ez a nagy nyelvi modell egy olyan állítást fogalmaz meg, hogy ebben a cikkben szerepel megtévesztés vagy túlzás. És ezeknek a nyelvhasználati megjelenései, ezek domain-specifikusak. Tehát egy egészségügyi domainben más szavak használatával tudom elérni a megfélemlítést, mint egy politikai tartalmú, vagy akármilyen álhír esetén. Viszont hogyha a nyelvi modellek ezeket az eszközöket nem domain-specifikusan viszonylag jó fontosságú képesek észrevenni, akkor ezt be tudjuk építeni egy adott esetben egészségügyitől különböző doménen is az álhír felismerési feladatban majd. És hát van számtalan további terv, amelyek között nyilván a legelső az, hogy megértsük, hogy az a látszólagos gyenge teljesítmény, ami azért nem kifejezetten gyenge, de minden esetre jobb is lehetne, az miből fakad. Az is lehet, hogy tényleg egy ilyen más fogalom használat a generatív modell és az emberi annotátorok között, amit pedig meg majd mondjuk a nagy nyelvi modellnek a továbbtanításával, vagy a mi annotátorinkkal való jobban összehangolással lehet majd elérni, vagy a link struktúra figyelembevétele, vagy igazából még számtalan más egyéb dolog. Úgyhogy én ezzel meg is köszönöm mindenkinek a figyelmét. Szeretném kérdezni, hogy nem lehetséges-e, hogy ez a mismásoló természete a válaszoknak nem abból, vagy nem lehet-e, hogy az oka, hogy végül is ezeknek az álhíreknek elég jókor a része úgy készül, hogy lopkodnak össze-vissza tudományos híreket, tehát mondjuk elég valami új tudományos, mondjuk egy orvosi felfedezésről, és beletoldanak hülyeséget. De ez... akkor tulajdonképpen örömteli fejlemény, hogy igen, tehát pont, igen, tehát ugye azok az érdekes álhírek az én olvasatomban, amik nem messziről látszanak, hogy álhírek és nem teljes blödségek, és igen, ami meg nem egyértelmű, ott lehet, hogy az ember is kicsit óvatosabban fogalmaz, mint ahogy az orvos illető is, aki az aspirines dolognál meg lett interjúolva, ő azt mondta, hogy hát igen, hogy ez állja a tudományos vitát, de azért nem mondaná azt, hogy ez így oké. És lehet, hogy ennél többet nem is lehet mondani a sok valódi hír esetében, mint hogy ez hát úgy hihető, de... Ez egy álhírgyártási technika, hogy vesz egy valódi hírt, és beletol általában hát a címbe, meg az elejére, esetleg a legvégére, szöveg közepén az rendben, az lopta és nagyjából jön adja vissza, de az elején bővletes hülyeségeket lett volt. Sőt, most ezek a nyelvi modellek tudnak ilyet írni, de nem kell, hogy várni a kis könyvvel. Igen, hát az mindenképp nehezíti a felismerést, hogyha mondjuk 95%-ban helytálló dolgok vannak ott, és de mellette meg azt mutatják az eredmények, hogy sok esetben meg, hát igen, ugye vannak a különböző nehézségű dolgok, mert hogy az, hogy viszont már a cikk címe önmagában milyen messzire elvisz, az meg azt mutatja, hogy nagyon sokszor meg nem, de igen, ez egy szegmens, vagy ez egy álhírgenerálási stratégia, hogy egy többségében valódi gondolat, vagy valódi állításokat tartalmazó hírt kicsit megbízgálnak, és utána onnantól kezdve válik nem valódiban. Arra felé nem próbáltatok mozogni, hogy megkérni azt, hogy mondja meg azt is, hogy milyen tudományos forrás alapján ítélte meg. Tehát, hogy ezt a részt is berángatni, hogy ez nem javítani. Ezt még nem néztük, ennek még így elég az elején vagyunk. És érzékeltem, hogy lehet, hogy ez Jó ötlet, majd megnézzük. Szabad még én nekem is, de meg adok szót oda is, hogy ezt nem mondtad el, de remélem jól értettem, hogy egy nem szakértő ember ugyanezekben a mutatókban olyan 60-70%-ot mondanak. Ez a szám nekem nincs meg így a fejemben, de lehet. Én mindig ezt szoktam mondani, de remélem, hogy és a másik, hogy azok, amit látszunk a táblázatban, ugye az összevont mutató. Igen. Csak a helyes pozitív, meg a hülyeség tovább. Tehát ebben benne van az is, hogy egyik irányba se téveszt nagyon sokat. Ez a szám az akkor tud magas lenni, hogyha
Én azt szeretném volna kérdezni, hogy mennyire látható jelenleg problémának az a jövőre nézve, hogy kifutnak esetleg a különböző szövegekből, amin tanulhatnak ezek a gépek, vagy esetleg reguláció történik, és akkor elvesztik az elérést. Hát ez egy komplex kérdés, meg erre lenne cinikus válaszom, meg nem cinikus. Tehát az mindenképp, tehát az látszik, hogy már úgy nagyjából elmentek a falig. Most már kicsit vannak olyan irányok is, hogy a kevesebb néha több, tehát inkább a minőségre mennek rá, és nem biztos, hogy a 15 milliónyi háború és béke mennyisége kell, hanem lehet, hogy 10 millió is elég, vagy hát szerencsésebb esetben még annak is csak a töredéke. Ami szerintem nem túl jó irány, de csinálják, hogy generált szövegekkel, szintetikus szövegekkel helyettesítik a valódi szövegeknek a hiányát. Szóval az biztos. Illetve egy másik, hogy lehet, hogy más modalitások bevétele, mert mondjuk képből, videóból meg még van sokkal több. És hát egyelőre meg GPU-ból is van. Most készül a Llama 4, az már 100 000 GPU-t fog felhasználni, tehát ott egy nagyságrendel még több. Úgyhogy ez most csak úgy megcsatszolva, az nem 3500, hanem 35 000 GPU év lesz. Szóval az adatmennyiség az egy hiba, de szerintem ezen kéne, meg dolgoznak is, csak hogy tehát alapvetően nagyon ilyen erőből próbálják megoldani ezeket a nyelvi modelleket. Látjuk, hogy működik, de szerintem most ugye határain vagyunk annak, hogy ez még most meddig javítható. Szóval szerintem így most platózni fog a szint, ha csak nem jön valami alapvető paradigmaváltás, ami után sokkal kevesebb szöveg, vagy valahogy sokkal is elég lenne a tanításukra. Köszönöm szépen. A többi kérdés, ha még lenne, akkor azt a szünet idejére azt tennénk, és akkor szólítom a következő előadónak Picsor Tamás, aki topikorientáltó vagy és elolvasás. Nem visszagomba vissza? Most mehetünk egyszerűen. Ja. Én is üdvözlök mindenkit, és ennek is volt már előzmény előadása egy évvel ezelőtt, ahol majd láthatjuk, hogy igazából valamennyire végigmegyek a kialakított folyamatnak meg a rendszernek a elején is, szóval valamennyi ismétlést és kontextust adok az egészhez. Illetve a kiegészített részekkel pedig haladunk, ahogy jön az előadás diákban. Itt nagyjából az első 4 lépés lesz, ami a ismétlés részét fogja reprezentálni a előadásnak. Ez ugyebár az adatgyűjtés és tárolása annak, és a különböző annotálási módszerekkel lesz kiegészítve az előadás végéig. Bár az előadás címe topikorientáltság, ebben az esetben most a illegális gyógyszertárak iránti topikok felé fogunk hajlani. Ez sincs még teljesen kész, tehát hogy ezért ennyi jövőbeli munka még van, hogy a megfelelő jellemzőket kialakítjuk. És hát akkor kezdjük is vele az adatgyűjtési és szűrési folyamatainkba, ahol először is nekünk szükségünk lesz valamilyen forrás meghatározásra. Tehát ha semmiből nem tudunk kiindulni, az adatok az valahol el vannak szórva az interneten, és mi ezt szeretnénk megtalálni. Tehát valamilyen kurált linkhalmazra szükségünk van, ahol tudjuk ez esetben mondjuk gyógyszertáraknak a linkjeire, amiből föl tudunk építeni egy ilyen alapigasságot, és hozzá tudunk rendelni egy olyan címkét, hogy ez valószínűleg nem ajánlott, vagy illegális egyenesen. Majd az, hogy mi az illegális, az egyrészt nem egyértelmű, de erre majd később ki is térek. Tehát ez az ellenőrzött linkhalmazból elkezdhetjük bejárni a webet. Ez esetben itt például hoztam egy amerikai online patikát, amit a FDA, azt hiszem az FDA nem ajánlott patikaként is hirdet. Ennek számos oka lehet, gyógyszerészekkel kell megvitatni, hogy pontosan, mert az adott országbeli gyógyszerészekkel kell megvitatni pontosan, hogy ennek mi az oka, illetve az FDA-vel ebben az esetben. Miután ezek a linkek megvannak, ugyebár elindulhat a bejárása az egész internetnek, vagy sem az egésznek, hanem valamilyen korlátozott része hozzájuk. Azt fogjuk feltételezni, hogy
adott azonos témákba ilyen gócpontok, mint ahogy a jobb oldali képen is látható, ilyen gócpontok fognak kialakulni. Tehát egyértelműen egy patikán belüli weblapok az egy adott gócpontnak tekinthető, tehát az egész patikát le tudjuk menteni, hogyha 1, 2 vagy maximum 3 távolságra a weboldalban található linkek mentén elkezdünk járkálni. Majd ezek a patikák akár, de bármilyen weboldal, akár reklámoldal az adott patikához kapcsolódóan elkezdi hivatkozni más forrásokat, és így akár másik patikára, másik információforrásra, amit ő hivatkozik, el tudunk jutni. Ugye valamelyekkora körkörösség van, mivel hogyha valami illegális, általában azt valamivel hivatkozni is szokták, hogy ennek a validitását így feltüntessék. És ez az a validitás, ami mentén mi el fogunk indulni. Persze a kijelentés nem feltétlenül lesz igaz, és ez az, amiben reménykedünk. De ennyire nem egyszerű az életünk sajnos. Miután elindultunk egyetemen, linkeket le kell szűrnünk, tehát hogy lesz rengeteg olyan link, ami egyértelműen, tehát olyan nélkül letöltenénk a tartalmát, egyértelműen fölöslegesnek tekinthető, ezeket úgynevezett Content Delivery Networköknek, vagy röviden CDN-eknek szoktuk hívni. Ilyen a Google, a YouTube, Vimeo, vagy bármi hasonló, Twitter, Facebook. Ezek ilyen tartalomszolgáltatói oldalak, amiket mi hát eleve nem is engednek be, tehát Facebookot nem lehet csak úgy így bejárni, vagy egyáltalán olyan adatot tartalmaz, például videókat, amikkel mi nem akarunk foglalkozni. És igazából ezt fogjuk ciklizálni, és ementén fogjuk ténylegesen bejárni a nekünk parametrizált módon megadott mélységig a internetet. Egyértelműen azt a linkhalmazt majd később bővíthetjük, de erre a végén visszatérünk. Ezután pedig le kell szűrnünk még olyan adatokat, amikre nem vagyunk kíváncsiak, tehát hogy tele van az internet rengeteg fölösleges tartalommal, akár internetes problémák miatt az egész tartalom nem jött át, tehát hiányos lesz az adatunk, vagy egyáltalán üres weboldalt találunk, vagy éppen már nem működik a weboldal. Tehát számos probléma az interneten előfordul, amire nem tudunk előre számítani. Továbbá ilyenek a MIME type-ok, ez egy nagyon szép kifejezés arra, hogy mit várunk, tehát hogy milyen tartalmat várunk az adott linktől, tehát hogyha egy ilyen MIME type, ez lehet például egy kép, de ez csak a webfejlesztő mondja meg, ez egy kép, a valóságban ez nem feltétlenül lesz kép. Tehát lehet, hogy utána betöltjük képként a HTML tartalmat, és újra átpróbáljuk méretezni, egyébként ez nem működik. Tehát ilyeneket is szépen le kell szűrnünk, illetve a internet az, hát nem kell mondanom, hogy több ezer nyelvet, vagy több tízezer, nem tudom pontosan, a pontos számok nincsenek meg a fejemben, nyelvet tartalmazhat, tehát a jelenleg letöltött tartalmakban is rengeteg kínai tartalmunk van, amivel igazából nem tudunk mit kezdeni, de megvan. Ezeket egyértelműen ki tudjuk szűrni, hogyha nekünk ilyen van. És persze számos ilyen kisebb, szélső, kiugró problémát majd fixálni kell, de ez annyira nem fontos. Illetve tárolásra pedig mi az Elasticot használjuk. Az Elastic csak azért fontos, mivel ez egy ilyen szöveges dokumentumok tárolására optimalizált adatbázis, ami rengeteg olyan funkciót is támogat, mint például már előre analizálása a szövegeknek, hány szóból áll, előre tudja nekünk például ilyen part of speech alapján annotálni az adatot, vagy bármilyen egyedi ilyen analitikai eszközt tudunk neki definiálni, és ezeket ahogy a dokumentumot eltároljuk, lefuttatja rajta, és extra jellemzőket biztosít nekünk. Illetve a fáziskeresés, ez technikailag nézhetjük úgy, hogyha próbálunk keresni egy adott szóra, a kifejezés az nem fogja teljesen reflektálni a dokumentumot, de ilyen rész szövegeket illeszteni rá, tehát hogy például, hogyha van egy ragozott szavunk, akár a magyarban, a ragozatlan vagy másféleképpen ragozott verziójára is képes majd találatot visszaadni. És most már rátértünk az annotálás részre. Ez az annotálásnál fontos lesz megjegyezni, hogy annotációból többet is fogok említeni, mint amennyit most jelenleg amúgy használunk el, de erre mutatni fogok majd példát. Először egy ilyen meta-annotációs körrel végigfutunk, amit
igazából azért metainformációk, mert nagyon könnyen kinyerhetőek a dokumentumokból, ilyen a dokumentum nyelve, de ezek nem lesznek, tehát a dokumentum nyelve pont egy olyan információ, meg az összes többiről elmondta, hogy nagyon könnyen kinyerhető, de nem feltétlenül ez pontos. Tehát a dokumentum nyelve az lehet kevert is, tehát rengeteg dokumentummal találkoztam, ahol például a weboldal angolul kezdődik, van német tartalma és egy kínai lábléce. Na most ezt milyen nyelvbe fogjuk sorolni? Ez megint egy érdekes kérdés. Milyen fizetési lehetőséget biztosít az oldal, mert ugyebár patikákkal foglalkozunk, online patikákkal. Milyen szolgáltató biztosítja ezt a fizetési módot, milyen pénznemekben lehet fizetni, és esetleg a kriptofizetés az egy nagyon jó árulkodó jel lehet arról, hogy ez a patika nem akarja, hogy lekövessék a financiális mozgásait. Ezt követően pedig ilyen online vásárlási kifejezéseket is próbálom keresni, tehát hogy ilyen, hogy most vedd meg, kedvező, ha 10-et veszel, még extra 2-t küldünk mellé. Ilyenek amúgy elég gyakran előfordulnak. Tehát például, hogyha meg akarsz venni valami gyógyszert, akkor még mellé adnak, ez is amúgy illegális patikára mutató indok, hogy mellé adnak 2 valamilyen más irreleváns gyógyszert is. Ilyen konkrét példa például, hogy nekem ezeket a gyógyszertárakat egyértelműen kézzel is meg kell néznem valamilyen szinten, és volt, mikor plusz 2 Viagra pillát akart adni. Ingyen. És ezután pedig a kicsit hivatalosabb részekre is rátérünk, tehát hogy a patikának egyértelműen lehet validitása, ezeknek a validitásoknak nem tudunk egyértelmű választ adni. Az USA-nak van egy nagyon jó oldala, ami azt tudja megmondani, hogy egy adott patikai oldalt, hogyha beadunk neki, akkor meg tudja mondani, hogy az egy helyi szerv alapján, vagy bármelyik helyi szerv alapján elfogadott online patika, vagy sem, vagy nem ajánlott patika, tehát ez is egy opció, mint ahogy láttattuk az egyik képen is, hogy a nem ajánlottság is egy dolog, de attól működhet valamilyen módon az a patika. Az EU egy kicsit rosszabb helyzet, mivel ott az, hogy valami hivatalosan elfogadott patika az EU-n belül, az a weboldal egy képbeszúrásával megtörténhet. Tehát, hogy én is foghatnám magam, egyértelműen nem jogilag nem helyes, és valószínűleg meg is büntetnek érte, de amíg nem kapnak el, addig semmi se illegális, hogy az ST weboldalra beszúrok egy legális patika képet, és innentől kezdve az EU szabályai szerint az egy legális patikának tekinthető. Ez a kép az országonként valamennyire eltér, általában csak az zászlóban, de hogy ez az egyetlen EU-n belüli validációs módszer. És még egyetemen elég sok információt kimentünk, de hogy ezek a legfontosabbak. Esetleg még a illegális hozzávaló vagy gyógyszer árusítása. Ezzel meg az a probléma, hogy az országonként eltér, és hogy mi a vényköteles, mi nem, mi az, ami árusítható, mi nem. Ez nem egyértelmű. Majd erre is mutatok módszert, hogy hogyan lehet ezt jobban definiálni. Egy topic detekcióval fogjuk utána folytatni, hogy igazából nekünk most ilyen egészségügyi dokumentumok kellnek, hogy egy gyógyszertári oldal az sokszor egészségügyi tartalommal van tele, ha más nem csak a gyógyszer használati útmutatóra, legalább szerepel általában a gyógyszer eladási oldalán. Ugye a gyógyszerneve is egy nagyon jó példa erre. Erre mi egy egyszerű fast text modellt használunk, nem kell tudni ennek a belső működését, azt kell tudni, hogy ez egy ilyen egészségügyi, biológiai, meg gyógyszerészeti adathalmazokon lett tanítva angol nyelven, fontos, hogy angol nyelven. Tehát ennyi is eltérünk az előző előadástól, hogy itt amúgy leginkább angol nemzetközi dokumentumokat fogunk osztályozni, címkézni, annotálni még pontosabban. És egy ilyen szövegeken tanított modell fogja nekünk eldönteni, hogy az adott dokumentum az mennyire valószínű, hogy egy ilyen biomed, tehát egy ilyen orvosi szakszavakkal teletűzdelt szövege. Itt mondatok szintjén tudunk mondani egy döntést, ez a döntés ez
Ez csak azért is fontos, hogy mondatok szintjén tudjuk meghozni, mivel tudunk adni egy adott magyarázatot a dokumentumra, hogy mely mondatok azok, amik nagyon erősen befolyásolják azt, hogy ez ilyen biomed stílusú adat lesz, és mik azok, amik ezzel nem mondanak. És így mi is tudjuk a jövőben a modellt még jobban kalibrálni, hogy ezeket figyelembe veszik. Van egy ilyen álhírdetektálási szekciója is a teljes modellnek. Ez gyógyszertárak esetén szintén példán fogom mutatni, hogy nem a legjobb dolog, de attól annotáljuk, tehát hogy eleinte ugyebár ez körül mozgott a teljes rendszer, és ezért is maradt benne ez az annotációs szekció. De ez a patikák esetén sokszor nem kedvez nekünk, mivel a patika, egy ilyen online patika általában úgy működik, megfogja a hivatalos gyógyszert, mondjuk Notropil, rámegy a gyártó oldalára, kimásolja a hozzátartozó hivatalos szöveget, és nem módosít rajta semmit. Mert általában neki azról nem, tehát hogy ő nem akar hazudni arról, hogy mit csinál ez a gyógyszer, van erre is példa amúgy, hanem ő inkább vény nélkül, illegális módon próbálja ezeket árusítani például Magyarországon. De egy ilyen álhírdetekciót is elvégzünk, mert vannak a másik esetek, ahol ilyen túlzó állítások mentén próbálják eladni a gyógyszereket. Ez a kisebbik rész, legalábbis én kevesebbet találtam ilyenből. És erre egy ilyen igazából polcról levehető BERT modellt használunk. Igazából ezt a modellt már valamennyire bemutatták előző adáson, szóval részleteiben nagyon nem megyek bele. Ami nekünk ebből fontos, hogy ez ugye egy álhír adathalmazon lett tanítva, szintén angol nyelven, illetve a Transformernek a egyik legnagyobb előnye az a úgynevezett attention, ami a jobb oldali képen is látható módon megmondja, hogy egyik szavak kontextusához mik a legjobban befolyásoló tényezők. Mi ezt ki tudjuk használni úgy, hogy szintén, mint ahogy a biomed topic detektálásnál szintén meg tudtuk mondani, hogy mely mondatok fognak a topic irányába magas kontribúcióval rendelkezni. Itt is tudunk valami becslést mondani arról, hogy mely szegmensei a szövegnek azok, amik a legjobban fogják befolyásolni a címkét. Azt jelenleg nem fogom meg tudni mondani, hogy ez a címke, vagy ez a kijelölt szöveg az pozitív vagy negatív irányba fogja befolyásolni a szöveget, ez egy jövőbeli dolog, de legalább tudunk mondani az adott szöveg részeknek az importanciájáról valamit. És ez hazugság, mert itt jönne egy demo, azonban a demóra nincs lehetőségem, szóval a backup szlájdokkal haladunk, ahol a rendszernek egy kisebb működését fogom megmutatni. Tehát, hogy például ezek gyógyszertárak, az elsőről, tehát meg tudom mondani, hogy ez nagy részében német gyógyszertár, német nyelvűek a szövegek, de számos, nem is tudom pontosan mennyi, de elég sok detektált, itt tényleg ilyen gyógyszertár van, és nagyon kevés fölösleges tartalom. Összesen, ha jól rémlik, 260 000 dokumentumunk van. Ez egy olyan kép, ami még nem a teljes dokumentum földolgozását mutatja meg, tehát nem az összes dokumentumot annotáltuk végig. Jelenleg ez egy futó állapotában volt a rendszernek, és ezek közül tudunk kiválasztani egy adott, például most akkor hívjuk végig patikáknak, kiválasztunk egy patikát, teljesen mindegy melyiket, amiről kapunk majd, ahogy haladunk időben, egyre több statisztikát. Most jelenleg az egyetlen statisztikánk, ami van, hogy az adott patikán belül milyen nyelvű dokumentumok fordulnak elő. Ezekre megvan az elosztása, tehát hogy sok esetben angol, de egyáltalán van olyan patikánk, tehát hogyha visszamegyek egyet, itt a legelső az nagy esetben német oldalakat fog tartalmazni, meg van olyan, aminek szinte csak kínai, de vannak olyan eseteink, ahol kis hányadában, lehet, hogy azért, mert a robotunk nem ért végig a teljes linkhalmazon, vagy valami meg kilépési feltétel adtunk neki, hogy amiatt nem tudta felfedezni, de kis hányadában egyéb nyelvek is előfordulhatnak. Ezek az egyéb nyelvek olyan formában is előfordulnak, hogy nem tudtunk detektálni a nyelvet. Tehát hogy ez is egy érdekes eset, hogy van, amikor erről nem tudunk semmit sem mondani. Majd igazából ez alatt kell elképzelni, a fönti képnek megfelelően az összes a patikához tartozó link az ki van listázva,
tudunk mondani egy valószínűséget, hogy ez mennyire álhír vagy nem álhír, 0-tól 1-es skálán, egyetlen, hogyha az ez esetben, hát színben nem akarok beállni, azt tudom, hogy angolul violet, magyarul sem tudom megfelelő kifejezést erre a színre. Ha az a csík az tele van, egyetlen azt fogja jelenteni nekünk, hogy az nagy valószínűséggel álhír, illetve a jobb oldali oszlopban pedig ugyanez a csík, ez a biomed topik iránti hajlamosságát fogja jelezni. Ezen kívül alatta láthatjuk azokat a metainformációkat, amiket már mondtam, hogy előfordul-e bármilyen fizetéssel kapcsolatos eszköz, vásárlási kifejezés, verifikálva van-e valamilyen módon. Igazából az EU esetén tényleg csak azt tudjuk megmondani, hogy az a badge, amit ki kell rakni a weboldalra, az jelen van-e vagy sem. Tehát, és hogy azt tudjuk megmondani ezáltal, hogy melyik országnak a badge-it rakták ki, tehát hogy melyik ország szerint van validitálva az a patika, de ebben sose lehetünk biztosak. Az USA esetén ugyebár visszakapunk egy verifikált vagy nem verifikált címkét, illetve hogy milyen illegálisnak tűnő, most jelenleg a rendszer 10 illegálisnak tekinthető hozzávalót tekint mind a gyári, mind a kémiai nevével. Ez csak azért, mert ennyit kaptam a gyógyszerészektől. És mert ugyebár, mint mondtam, ezek nem egyértelműen meghatározhatóak. Továbbá, ugyebár a maradék információ igazából nem annyira fontos, és itt az alsó képen láthatjuk igazából, ez csak egy kis részlete a szövegnek, amit az adott linkhez rendeltünk, mivel nem lenne olvasható egyáltalán, hogyha az összes szöveget kiraknám. Én innen nem tudom elolvasni, mert pontosan mi van írva és mi van kijelölve, de hogy jelenleg a kép az azt mutatja, hogy mely passzázsok azok, amik az álhírségért, vagy az álhírtelenségért, mint mondtam, nem tudjuk megmondani, hogy melyik irányba kontribútál egész pontosan, de hogy melyik azok a passzázsok, amik alapján a modell nagy hatást vár. Itt egyértelműen nem mindig lesz pontos, és ez az, amire majd ki akarok térni részletesebben, hogy ezek a passzázsok nem mindig pontosak. Az, hogy milyen árnyalata van, az azt mondja meg, hogy konkrétan mekkora a impact faktora ahhoz képest, mint hogy a többi mondat szerepel benne. Tehát, hogy ami nagyon erősen ki van jelölve, az nagyon erősen figyelembe veszi a modell, ami haloványabban, az ahhoz képest viszonyítva kevésbé. Itt egy másik példa, ahol szerintem egy kicsit arrébb állok, csak hogy én is jobban lássam, ahol igazából ez egy olyan eset, és egy tényleg olyan patika, ahol ez volt az a dokumentum, ahol realizáltam, hogy ilyen egyszerű kijelentések is jobban tudják segíteni a patika detektálását. Mivel, hogyha már azt mondja, hogy bármilyen európai országba szállít gyógyszert, és tudom, hogy vannak olyan gyógyszerek, amik már legalább Magyarországon vénykötelesek, és ez a kijelentés ez konkrétan gyógyszerész által verifikálva lett, akkor már tudunk olyat mondani, hogy ez amúgy valószínűleg illegálisan működik. Főleg úgy, hogy amúgy itt nincs kijelölve a szállítási információk, ez még egy külön jellemző, amit ki lehet gyűjteni valahogy, de hogy a Magyar Posta logisztikával, MPL-lel ki tudják szállítani, ami egyértelműen még inkább képtelenség, főleg úgy, hogy rák gyógyszereket is árulnak a weboldalon, és hogy ilyen gyógyszert kiszállítson bármilyen patika, ahhoz a fő gyógyszerésznek ilyenek kell lennie. Tehát, hogy ilyen vényköteles gyógyszereket csak úgy nem tudnak kivinni a ajtó elé. Főleg nem csak a postával. Illetve azok kijelentések is, most már nem emlékszem pontosan, hogy ebben van, vagy a következőben. Ebben van. Azt hiszem, ez egy amúgy rákgyógyszernek a hozzátartozó mondata, de hogy amikor felelősséget se vállalnak a kiszállított gyógyszereknek a használatáért, akkor már egyetlen tudjuk, hogy az a patika az valószínűleg nem a emberek legjobb érdeket szerint dolgozik. Tehát, hogy már onnantól kezdve, hogy ilyen rákgyógyító, ez pont egy olyan eset is, ahol kicsit túl van
hangsúlyozva, és itt a modell nem tudott nagyon szépen kijelni semmit, túl van hangsúlyozva a hatása a gyógyszernek, de ez egy rákgyógyszer, amit egyáltalán nem szállíthatnak ki bármilyen európai országba. USA-n belül nem tudjuk, hogy ez hogyan néz neki. És igazából ez az utolsó diám, szóval én inkább egyenlőre ide visszajövök, és hogyha bármilyen kérdés van, akkor... Köszönöm szépen. Az előző ha nincs akkor a szünetet, gondoljuk rá, nekem is úgy volt is érdekes, köszönöm szépen még egyszer. És akkor a szekrény utolsó előadását szóljuk, ami Széchenyi tudatosban beszélni, automatikus felfordítás, adaptálás, nagy nyelvű modellel. Előbb megkeresem, hogy miről fogok beszélni. Meg nem csak én fogok beszélni, a Virág Nándorral együtt fogunk előadni. Na, szóval köszöntök mindenkit, az automatikus felszólítás annotáláról fogok beszélni nagy nyelvű modellel. Az elmúlt évben beszámoltunk arról, hogy a MedCollect Corpus az ugye egy ilyen egészségügyi álhírkorpusz, ezt mindenféle nyelvi szempontok alapján annotálni terveztük, akkor beszámoltunk arról, hogy az első lépés az volt, hogy a felszólító alapokat bejelöltük a kézi annotált korpuszban, és meghatároztuk, hogy milyen funkciókkal szerepel az a felszólító alap, mert hogy az volt a feltevésünk, hogy az álhírekben sokkal több felszólítás szerepel, direktíva szerepel, mint a kontrollhírekben, mert hogy azok rá akarnak venni minket valamilyen tevékenységnek a végrehajtására. Jó. Ez volt a múlt évnek a munkája, most pedig azt próbáltuk megcsinálni, hogy ugyanazt, amit tavaly kézi annotátorok segítségével megcsináltuk, hogy meghatározzuk, hogy az egyes felszólító alapok milyen funkcióban szerepelnek a szövegben, ezt gépesítsük, automatizáljuk, és ezért nagy nyelvű modellel csináltunk egy ilyen tanítást, finomhangolást, ami ugyanezt végre tudja hajtani, és erről szeretnék beszámolni. Két része lesz majd az előadásnak, az egyik arról szól, hogy milyen pontosan működik ez a betanított modell, a másik pedig az, hogy majd látjuk, hogy miről szól a másik része. Arról elmondom. Arról szól, hogy mégiscsak már izgalmas, hogy mennyire kontextusfüggőek ez az annotál, mennyire kell nagy kontextus ahhoz, hogy egy-egy adott szónak a funkcióját, egy felszólító alapnak a funkcióját meg tudjuk határozni kézi annotálás esetén és a gépi annotálás esetén egyaránt. Szóval akkor a kézi felszólítás annotálás MedCollect Corpuson történt tavaly előtt, tavaly már beszámoltunk róla. Tavaly, oké, rendben. Csak már, igen, ez egy 707 szöveges, 370 000 tokenes, STB annotálás volt. 22 annotátor végezte ezt az annotálást 400 munkaórával összeadva az ő munkájukat, 400 munkaórába tellett ezt a 707 szöveget annotálni, összesen 2664 felszólító alap volt nekünk a kézzel annotált korpuszunkban. A bejelölt részek, a bejelölt jegyeket, itt most röviden ismertetem, felelevenítem, hogy milyen funkciói vannak a felszólító kifejezéseknek, a felszólító alapoknak. Nem mindegyik szólít fel ugyanis, nem mindegyik direktíva, vannak olyan felszólító alapok, amik csak formailag felszólító alapok, ezért nevezzük felszólító alapnak, nem felszólításnak. Néhány ezek tényleg felszólítja az olvasót, néhány pedig nem. Például a no direktíva jegyet kapta, vagy címkét kapták azok a kifejezések, amelyek nem közvetítenek felszólítást a szöveg olvasójára nézve. Ezek többnyire kötőmódban álló igék, például leültem, hogy pihenjek, a pihenjek ez felszólító alapú, de nem felszólítom magamat, hogy pihenjek, hanem csak közlöm, hogy azért ültem, de hogy ki tudja magam pihenni. Másik ilyen nem direktívát megvalósító felszólító alap, ez a szövegszervező funkció tulajdonképpen, ami a szöveg olvasása során a szövegnek valamely más részére irányítja a figyelmünket, az, hogy lásd az előző példában, meg hasonló kifejezések.
formailag felszólítások, esetleg érezheti is magát úgy az olvasó, hogy fel van szólítva, de nem valami későbbi tevékenység felszólítására, ez tényleg a szöveg befogadására vonatkozik. Hasonlít ez az interakciós címke funkció, amikor a beszélő és a hallgató közötti viszonynak az ápolására szól tulajdonképpen ez a funkció. Azért használunk ilyen kifejezéseket, hogy a beszélő és a hallgató közelebb érezze magát. Most így egyszerűen azt mondom, például az, hogy mi is erre, példa az, hogy mi szokott erre lenni? Példa segítséget kell. Gondoljunk csak bele. Gondoljunk csak bele, ez nem igazi felszólítás, hanem csak az, hogy most éppen egy olyan dolgot fogok mondani, ami nem triviális, és gondoljuk át. Jó, ezek voltak a ténylegesen nem valódi felszólítások, a következő háromban valamilyen direktíva valamikor megtörtént. Az első címke, ez a saját hangú, amikor a szöveg szerzője, a szöveg olvasóját közvetlenül felszólítja, a saját hangján felszólítja, valamire viseljünk maszkot például, még hogyha nem is azt mondja, hogy viselj maszkot, igazából akkor is a szövegolvasójára gondol, hogy ő viselj maszkot. Ennek egy változat, amikor nem saját hangján szólítja föl az olvasót, hanem közvetíti valakinek a felszólítását, továbbadja, és is ért fel ez a közvetített címkét kap. A meta pedig egy olyan egy felszólításról beszámoló felszólító alak. Donald Trump azt mondta, hogy a New Yorkiak viseljenek maszkot. Például nem hozzánk szól ez a felszólítás, hanem Donald Trumptól származik, és a New Yorkiaknak mondta, hogyha mondta. Jó? Ez a meta címke, szóval van ilyen 3 címke, illetve volt még egy negyedik címke, az ambiguous, ami arra szolgált, hogy az olyan felszólító alakokat is bejelöljük valahogy, aminél nem lehet eldönteni, hogy melyik funkcióban szerepel, mert hogy több funkció is lehet. Nem egyértelmű a szövegből, mindegy, több funkció is lehet. Jó? Szóval ezek a címkék, amik a kézi annotálás során voltak, és szeretnék arról is beszélni, hogy a kézi annotálás maga nem egy egyszerű feladat volt, azért nem volt egyszerű feladat, mert hogy az annotátoroknak nem csak az adott szót kell figyelniük, nem csak azt kell felismerniük, hogy ez felszólító alak, és hogy akkor a szóból már tudják, hogy milyen funkcióban, hanem nagyobb kontextus is figyelembe kell venni, mondatnyi, bekezdésnyi, sokszor szövegnyi kontextus is figyelembe kellett venni. Nem csak a szónak a formai jegyei befolyásolták a döntést, hanem még akár az is, hogy milyen világról való tudással rendelkeznek. Szóval nagyon nehéz ez a döntés, illetve annotál ember egyénfüggő az, hogy ki mit érez felszólításnak, mi az, ami már felszólításnak éreznék, hogy én olvasnám a szöveget, és mi az, ami csak egy információközés. Ezek befolyásolják, ezért elmondható, hogy az annotátorok, amikor annotáltak, 3 annotátor dolgozott egy szövegen, és egy kurátor ez alapján eldöntötte, hogy többségi alapon, hogy mi legyen a címkéje az adott szónak. Az annotátoroknak a kurátortól való eltérő megítélés az nem hiba feltétlenül, hanem a döntésnek a bonyolultságát mutatja. Itt alul a legalsó sorban bemutatom azt, hogy milyen pontossággal és fedéssel dolgoztak az annotátorok a kurátori változathoz képest. 85%-os pontossággal ítélték meg a szavakat, 85%-os fedéssel, 84%-os F1 értékekkel, átlagos F1 értékekkel. Ami nem olyan nagyon magas, egy klasszikus számítógépes nyelvészeti szövegosztályozási feladatnál lesz, vagy szövegcímkezési feladatnál, mondjuk szófaegyértelműsítésnél ez nagyon rossz eredménynek számítana, de a kézi annotálás az így működött. Most a következőben pedig igen, átadom a szót a Virágnak. Szóval én most a következőkben arról fogok beszélni, hogy mit is csináltunk ezzel az automatikus annotálással. Ugye erről már volt is szó, hogy miért végeztük a kézi annotálással, és akkor felmerült, hogy jó lenne automatizálni ezt az annotálási feladatot. Egyrészt ugye olyan szempontból, hogy bővíthessük a korpusznak az annotált részét, mert ugye maga a metcollect korpusz az egyébként nagyobb, mint az annotált részkorpusza, úgyhogy a többi is hasznosítható legyen belőle, illetve
teljesen új szövegeknek az elemzésére is lehet majd használni egy ilyen automatikus annotálást, amelyeknél ugye ezt az álhír gyanút erősítő jegyet így be lehet majd azonosítani. És akkor itt az előbb említett az annotátoroknak is fennálló problémák, azok fennállnak a nagy nyelvi modell szempontjából is. Ugye egyike a kontextuális hatás, ezt vizsgáltuk is most részletesebben, hogy ugye ahhoz, hogy be lehessen azonosítani ezeket a mindenféle funkciókat, ahhoz elengedhetetlen az, hogy ismerjük a szövegkörnyezetet, és felmerül a kérdés, hogy akkor vajon a nagynyelvi modell az látja-e megfelelően ezt a kontextust ahhoz, hogy ez segítse az annotálásban, illetve hogyha látja, akkor mekkora kontextus az, amivel jól tud majd dolgozni. A másik pedig az a háttértudás, világtudás, amivel rendelkezünk mi, mint emberi befogadói ezeknek a szövegeknek, és az bizonytalan, hogy a felszólítások fajtáit lehet-e egyáltalán csak a szöveg alapján elemezni, vagy szükséges hozzá a világtudás is, hogy megfelelő módon tudjunk velük dolgozni. A tanítás során a nagynyelvi modellt nem egy-egy mondatokon tanítottuk, hanem a teljes szövegeken, azaz a Matplotlib korpuszból kivettük az egyes fájlokat, és azokat a fájlokat aztán megfelelő hosszúságú szegmensekre szétosztottuk, majd erről lesz szó, hogy ezek milyen hosszúságúak voltak. Ugye azután pedig ezeket a szegmenseket egymással eltolásban, átfedésben adtuk a nagynyelvi modellnek tanulásra. Mi volt ennek az értelme? Az, hogy biztosítani akartuk azt, hogy az egyes elemek, amelyeket majd bejelöl a modell, azok mindig rendelkeznek kellő nagyságú jobboldali, illetve baloldali kontextusra is, hogy meg tudjuk vizsgálni, hogy ez a kontextuális hatás, ez hogyan jelenik meg, és akkor itt láthatjuk, hogy például, hogyha mondjuk van egy 128 tokenből álló szegmens, akkor úgy vannak ezek átvedésben, hogy a 128 hosszúságban a második 64, az a következő szegmensnek az első 64 tokenje. Ebben a feladatban a Hubert Base BERT modellt használtuk, ugye ez egy előtanított BERT modell, amivel dolgoztunk, úgyhogy itt már csak a feladatra kellett specifikálnunk ezt a tanítást. Ami a kísérletnek igazából a nagy rész, nagyobb változója, hogy különböző token hosszúságú, maximális token hosszúságú verziókkal dolgoztunk, annak megállapítására, hogy mi lehet vajon az optimális kontextus, amire szüksége van a modellnek, és akkor ez volt itt a 4 token hosszúság, amit használtunk, 64, 128, 256, illetve 512 volt a maximális token hosszúság, amit használtunk, az állandó értékek pedig itt láthatók, a batch méret, hogy mennyi adatot vett be egyszerre, az epoch, hogy hányszor ment végig az összes szövegen, illetve a tanulási ráta, hogy mennyivel javította egy lépésben magát a modell, és utána pedig a kiértékeléshez 10-szeres keresztvalidálást használtunk, azaz felosztottuk 10 egyenlő részre a tanító korpuszt, majd 10 tanulási fázisban különböző részein tanult, illetve tesztelt a modell. A kiértékelés során pedig pontosságot, fedést és F-értéket számoltunk, ezt úgy lehet értelmezni, hogy azt próbáljuk megállapítani, hogy mennyire megbízhatóan találja el ugyanazzal a jeggyel az egyes elemeknek a címkézését a modell, mint amely a kurátori verzióban volt a végső címkéje ennek. És itt láthatjuk a kiértékelési adatokat a 64-es token hosszúságú verzióhoz. Itt ki is emeltem az F-értékeket tartalmazó oszlopot, ezt fogjuk jobban személyre venni. Ugye először is nézzük a micro average-el kezdődő sort, ez a súlyozott átlag ezeknek az értékeknek, amelyeket beazonosított.
Láthatjuk, hogy ez egy 0,8-as érték, hogyha visszaemlékezünk az annotátoroknak az F értékére, az ugye 0,84 volt, ez összehasonlítható vele, kicsit kevesebb. Illetve, hogyha megnézzük magukat az értékeket, akkor láthatjuk, hogy hát változó jósággal tudja őket beazonosítani. A no direktíve, illetve a saját hangú jegyeket, azokat viszonylag magas megbízhatósággal tudja megmondani már a 64-es is, de majd a következő dián ezt jobban látjuk, át is megyek oda, mert már jobban vannak azok a dolgok, amikről beszélni akarok. Ugye itt is ki van emelve a no direktív és a saját hangú. Ezek ugye nagy számban fordultak elő, úgyhogy ez erre jobban rá tudott tanulni mondjuk a modell, amit tanítottunk. Még ami viszonylag jobban megtalálható a szövegszervező címke volt, ami egyébként olyan szempontból érdekes, hogy abból viszont elég kevés tanulódata volt, úgyhogy ahhoz mérten viszonylag jól meg tudta tanulni. Hogyha megnézzük ezeket, ugye itt most oszloponként a különböző maximális tokenhosszúságú verziókat látjuk, akkor a micro average sort tekintve azt láthatjuk, hogy van növekedés azzal, hogy megnöveltük a tokenhosszúságot, amit lát egyszerre a BERT modell, azonban hát ez 0,80-ról 0,83-ig ment el, ez azért nem egy nagy meglódulás. Hát moderált a növekedése. Illetve, hogyha az egyes címkét tekintjük, akkor ott pedig nem mondhatjuk el mindegyiknél feltétlenül, hogy egyértelműen növekedés, de úgy nagyjából mindegyik fölfelé tendál, és hogyha az 512-es oszlopot tekintjük, akkor ott meg például a no direktíven, illetve a saját hangúra már ez a 0,9 körül érték, ezt azért elég jónak mondhatjuk ilyen szempontból. Még amit mindenképpen el akarok mondani, mert ez egy kicsit érdekes, hogy ugye az ambiguous címkét soha nem jelölte be a BERT modell. Miért? Azért, mert az ambiguous címke az arra van, hogy az emberi annotátor megmondja, hogy ő igazából nem tudja, lehet, hogy egyik, lehet, hogy másik. Na hát a gépi annotátor nem gondolkodik ilyen. És akkor itt egy részkonklúzióhoz értünk. Ugye azt láthattuk az előbb, hogy minél nagyobb a token hosszúság, annál jobb eredményt ér el, de azért ezt kicsit fenntartásokkal kezeljük ezt a javulást. A javulás egyébként minden jegynél valamilyen szinten látható, de azért ezt is úgy kezeljük, ahogy kezeljük. És hogyha megfigyeljük, hogy ez a javulás kismértékű, akkor azért elmondhatjuk, hogy lehet, hogy nincsen szükség az ilyen nagyobb token hosszúságot használó verziókra feltétlenül, amiket ugye sokkal tovább tart megteremteni, és hanem lehet, hogy elegendő például a 128 token hosszúságot belülni magunknak. Amit még láthatunk mi a tanítás során, hogy a kisebb token hosszúságú verziók mire véget ért a tanítás, addigra kevesebbet tudtak javulni, és ezt összevonjuk még azzal, hogy a nagyobb token számolóknak lehet, hogy nagyobb korpusz kellett volna, vagy többször kellett volna látniuk az adatot, hogy végül is eljussanak ugyanarra a szintre, ahol a tanítás végén voltak például a 64 token hosszúságú verziók, úgyhogy felmerül a kérdés, hogy lehet, hogy jobb lenne, ha lenne egy nagyobb korpusz, amin tanulhatna például az 512-es token hosszúságú modell, vagy többször átfuttattuk volna a szövegeket, az viszont hát még most is futtatnánk, hogyha így akartuk volna ezt elvégezni, illetve még azt szeretném elmondani, hogy készítettünk egy olyan verziót is, ahol a modell nem különíti el egymástól az egyes jegyeket, hanem csak belőli egy címkével azt, hogy ezt valamilyen címkével megjelenik az elemzés során, és ennek itt láthatjuk ezeket az adatait, hogy a pontosság a 95%, a fedése 96, és az F értéke is 96-ra jött ki. Ez azért elég magas már, és ezt akár lehetne például egy későbbi kézi annotálásnak, az előannotálására használni, de az nem biztos, hogy lesz már erre szükség, és akkor itt vissza is adom szót Széchenyi Tibornak. Szóval akkor azt láttuk, hogy a rendelkezés álló kontextusnak a növelése az javítja egy kicsit a
annotáció, az automatikus annotáció pontosságát, de nem nagyon meggyőzően. Máshogyan is megnéztük a kontextusfüggőséget, mégpedig úgy, hogy nem a teljes szövegeknek, nem az összesített pontosságfedés mértéket néztük meg, hanem azt, hogy az egyes tanítószekvenciának, a különböző hosszúságú tanítószekvenciának az egyes pozícióiban milyen pontossággal találta el a címkét az eszköz. Hogyha van nekünk egy 128 tokenes tanító szekvenciánk, akkor a legelső token esetében, mindegyiknél a legelső tokenében mekkora volt a pontosság a közepén, a végén, mennyire függ attól, hogy az egyes tokeneknek, szavaknak mekkora volt a baloldali és jobboldali kontextusa. Tulajdonképpen összetoltuk akkor ezeket a tanító szekvenciákat egymás fölé, és itt a jobboldali ábrán látjuk az első, második, nem tudom, ennedik pozícióra, és kiszámoltuk külön ezeket a pontosságfedési értékeket. És akkor kaptunk egy ilyen nagyon zavaros, nagyszórású ponthalmazt, ami önmagában nem nagyon látszik, hogy ez befolyásolja azt, hogy hol helyezkedik el a szekvencia belsejében az annotált kifejezés, de próbáltunk ráilleszteni egy görbét, itt éppen egy harmadfokú polinomot, ami azt mutatja, hogy a szekvencia két szélén kisebb F-értékkel, kisebb pontossággal tudta meghatározni az adott szónak, tokennek a címkéjét, a közepén pedig nagyobb pontossággal. Az is látszik, hogy az elején talán kisebb itt a görbe a bal oldalon jobban lenyúlik, mint a jobb oldalán, és egy kis aszimetria is van benne. Majd erről még beszélünk. Ez itt az összesített érték, az összes jegyre számolt pontosság és fedés esetében. Megnéztük külön az egyes jegyeknél is, hogy azt az adott jegyet milyen pontossággal, fedéssel fegyértéket tudja megállapítani az adott pozíciókban, a szekvencia adott pozícióiban. Azt láthatjuk, hogy mindegyik részgörbe ugyanilyen középen legmagasabb, két végén meg alacsonyabb, a saját hangunál kisebb ez a különbség, a no direktívánál nagyobb a különbség, a közvetítettnél a legnagyobb különbség, és az is megfigyelhető mindig, hogy a kicsit jobbra tolódik el ez a görbe, nem a közepén van a maximum, hanem kicsit a jobb oldalt, ez azt mutatja, hogy a baloldali kontextust jobban figyelembe veszi, messzebbről veszi a baloldali kontextust, balról a messzebb levő kifejezések is fontosak neki, a jobboldali az nem olyan fontos, az csak rövidebb a jobbra való kitekintése, de az is számít, hogyha nincsen már elég jobboldali kontextus, akkor lecsökkent tulajdonképpen. Azt vizsgáltuk ezzel meg, hogy a különböző jegyeknek, a felszólító funkciójának mennyire fontos az, hogy mekkora a megállapításán mennyire fontos az, hogy mekkora baloldali és jobboldali kontextus áll rendelkezésre. A többi jegynél nem hoztam példákat, mert ott már nagyon kevés példa jutott az egy-egy adatponthoz, azok nem annyira értelmezhetők. Szóval azt állapítottuk meg, hogy a felszólító alakok funkciójának megállapítása automatikus eszközzel lehetséges, az kézi annotátorokhoz hasonló pontossággal, fedéssel, ahhoz viszonyítható, és az automatikus annotálás során a kontextus is figyelembe veszi az eszköz, a BERT, hogy ezeket meg állapítsa a funkciókat. Köszönöm szépen. Nekem van egy gyors kérdés, lehet, hogy rosszul láttam, de a utolsó táblázatban a metánál valami nagyon alacsony eredmény jött ki. Ugyan arra van valami magyarázat? A táblázatban. Itt. Ott a 37, 037. Igen. Annak mi lehet az oka, mert ugye ezeket sokat dolgozunk, és a kézi annotációban ez nem volt annyira rossz, nem? De ott nem mutattuk be, de ott is különböző volt a pontosságfedés, a no direktíva volt a legkönnyebben megítélhető, legpontosabban megítélt. Ez lehet, hogy összefüggésben van azzal, hogy mennyi elemszám volt itt most a gépi tanulásnál, hogy mennyi alapján tudta ezeket megtanulni. Szóval a saját hangú meg a no direktíva, ez 2000-es, 2800, ennek a fele volt igazából, mindegy. A meta meg csak 300, majdhogy nem a tizedéből tudta megtanulni. Ezért emelte ki a
kollégám, hogy a szövegszervezőnél, meg még kevesebbnél is elég jól meg tudta hatani. Valószínűleg azért, mert ott nagyon kicsi a szókincs, hogy milyen idiomatikus szövegben máshova utaló kifejezések vannak. És megmondanék, hogy az utolsó ilyen görbélyvesztés, hát azt nagyon óvatosan kell kezelni, mert az a halmazott szemre is rendkívül szól. Igen. De az eszembe a középső például nagyon hasonlít ahhoz, hogy a informatikus hallgatók fölvételi pontszámától hogyan függ, hogy hány fél éve zubognak a rendszerben. Akkor mondani, hogy a végigbe nincs korreláció, tehát jósolhatatlan. Föl lehet rajzolni a görbéket, de a B-értékben nem is tudom, mi az reménytelen, szigorúan. De kétségtelen látszik azért, tehát amit mondtál, az azonosítható, csak alacsony megbízhatóság. Igen. Köszönöm szépen akkor a figyelmet, és akkor a szünetet. Mikor folytassuk a szünetet? 10 óra 40-kor.